Nektek is volt, vagy van olyan barátnőtök, aki igazából a legnagyobb ellenségetek? És ezt úgy értem, hogy igazából te valóban a barátnődnek tekintetted őt, és valóban a barátnődnek hitted. Ő viszont az ellenségének tekintett egész barátságotok alatt. És ez az a baj, hogy olyan sok idő után veszi észre az ember, pedig vannak jelei. Rengeteg jele van, úgyhogy most ezeket fogom nektek elmondani. Kezdjük ott, hogy ha nem kettesbe vagytok, hanem társaságba, akkor olyan érzésed van, mintha gyűlölne téged, mintha utálna téged. De aztán, amikor kettesbe vagytok, akkor meg tök normális és tök jól el vagytok, szóval kicsit összezavar. Aztán nálam még olyan volt, hogy ő nagyon szerette volna megismerni a barátnőimet, és mindenhol is ott akart lenni. Néha-néha kaptam tőle egy-egy tök aranyos ajándékot, arra utalva, hogy én vagyok a legjobb barátnője, viszont az ő barátaival nem szerette volna, hogy barátkozzak, tehát ez olyan durván érezhető volt, és hogyha az egyikőjük el is kezdett felém közeledni, és szimpatikusnak talált, akkor utána kamu dolgokat mesélt rólam neki, ami hát később visszajutott a fülembe, hogy eltaszítson tőlük, de hogyha el is hívott, hogy az ő társaságukkal legyek, akkor mindig teljesen máshogy viselkedett velem, mint ahogy szokott. Direkt leégetett a barátai előtt, de nem egyszer, nem kétszer. Volt olyan, hogy rávette a szingli barátnőjét, hogy közeledjen a pasimhoz, hogyha valaki keresztbe tett nekem, és én ezt elpanaszoltam neki, XY milyen bunkó volt velem, és hogy jó távol szeretném tudni magamtól azt az embert, akkor ő fogta, és összebarátkozott vele. Úgy, hogy nekem 4 szem közt ugyanúgy szítta azt az embert, majd utána puszipajtások. Egy időben azt gondoltam, hogy csak én vagyok túlérzékeny, mert mindig ezt mondta rám, hogy túlérzékeny vagyok, és hogy mindent túlreagálok, de az égvilágon mindenbe bele tudott kötni, amit csináltam, és soha semmi nem volt jó. De aztán kiderült, hogy mégse én voltam túlérzékeny, hanem tényleg olyan érzést keltett társaságban, mintha utálna engem. Ugyanis egyszer, amikor így összeültünk az én társaságommal, utána az egyik barátnőm így odajött hozzám, hogy te, ez a csaj utál téged, vagy mi van? Baszki, mondom, ez kívülről is látszódik, mondom, ugye? Ugye, hogy olyan, mintha utála? Nem is értem. De miért utál? Akkor miért tölt velem időt? Én végül rájöttem, hogy hát nem épít, engem nem építi az életem, és igazániból szerintem nincs úgy egymásra szükségünk. Ő rajta se éreztem, hogy úgy, tudod, így sikerült kizárni az életemből, de jó. Úgyhogy hát előfordulnak ilyesmik, oda kell arra figyelni, hogy ki az, aki hozzád illik, ki az, aki nem. Ja, még egy dolog eszembe jutott, hogy amikor az ő barátaival voltunk, nagyon figyelt arra, hogy akivel éppen voltunk barátnője, őt istenítse. De nem viccelek nektek, olyan kellemetlen szinteken ilyeneket mondott, hogy ő a leggyönyörűbb nő az egész földön, és hogy mennyire imádja, és hogyha tehetné, akkor ő úgy születne újjá, mintha a barátnője lenne, és hogy Úristen, és hogy így úgy, én még csak így ültem, és így te jó ég, mi folyik itt? Puszi nektek, sziasztok! Holnap jön a következő storytime, ez volt a második, holnap jön a harmadik.